Sziasztok, én HD Biker vagyok, ez pedig a motosunday.hu motortesztje, amelyben ma egy Honda CBR 125-öt fogunk górcső alá venni. Nem fogok itt most se teleszkópút hosszúságról, semmi ilyesmiről beszélni, tapasztalatok lesznek. Abszolút tartós tesztet fogunk most így csinálni, ugyanis ő cseremotor és egy hete van nálam. Most visszük vissza éppen a szervizbe, ahonnan én őt kaptam. Ami meglepetést okozott, hogy iszonyú kis fürge, fizikailag kicsi, tehát nagyon jól lehet vele városban közlekedni, abszolút kis városi motor. Néha az volt az érzésem egyébként, hogy ő egy valamilyen robogó blokkot kaphatott, és abba tettek egy 5 fokozatú váltót, iszonyat fontos. Tehát úgy érzed a kattanásokat normálisan, tehát nem kell keresgélni, teszi a dolgát, ahogy kell neki. A fék. Elől tárcsafék van, hátul pedig dobfék. Hát ez bizony érezni is. Én először azt hittem, hogy csak ez a példány ilyen. Nyilván ugye cseremotor, hát ha esetleg már kinyírták a féket, vagy ilyesmi. De nem. Ugye a Hollywood Hondának volt egy ilyenje, és ő is megerősített abban, hogy hát bizony ennek a hátsó féke már olyan sem volt egy nagy durranás, úgyhogy ezt így elfogadjuk tényként, érdemes észrefékezgetni vele. Kegyetlen, szépen gyorsul. Pikpak fönt lehet lenni vele 80-on, ha nem figyelsz. Nem fogyaszt sokat. Én 140 km-nél vagyok vele, és majdnem a fele tank. Szerintem ez egész korrektnek mondható. No! Hey! Ezt már is látni, látjátok, hogy ez az piszakul megy. Nincs vele probléma. Viszont tartósan nagy sebességet, ahogy észrevettem, azt azért már nem komálja. Azért azt már nem tudom azt mondani, hogy na vele aztán 90%-ig majd tartósan túrázgatni fogsz. A túrázgatáshoz eleve már az üléspozíció is egyébként hozzárak, hogy ezt nem biztos, hogy szeretni fogod. Eleve egy kicsit előre dőlve ülsz, tehát egy picit sportos a felépítés. Ugye kénytelen kelletlen így akár még a kormányra is súlyt helyezel, ráadásul azért nincsen teljesen jól kipárnázva ez az ülés. Szóval kényelmetlen hosszú távon. 30 km után már úgy azért kezdett zsibbadni a hátsom. Szinte súlya nincsen, tehát ezt így megfogod a hátulját, és így tényleg fölemeled, és így arrébb rakod. Igen, design, gyerekek, szóval igen, a motornál lehet vitatkozni, hogy kinek mit tetszik, ízlések és pofonok. Nem tudom, én nekem az az érzésem, hogy a tervezőmérnökök így szerintem így vicces cigit egymás után szívták, amikor ezt így tervezték, és akkor úristen, tegyünk még bele valami olyan formát. De tessék, ott is egy ugyanilyen, csak fehérben. Nagyon jó. Tegyünk még bele valami vicces formát, mit tegyünk bele? Hát mondjuk figyelj, Amerika kapitány, az is jó lesz. Vagy esetleg nézzünk már egy a Sputnik, annak az antennái, na! Tehát ez a fejidom, gyerekek, tehát ez így, ahogy van ezekkel a nyúlványokkal így hátrafelé, nekem valahogy úgy nem jött be. Szerintem olyan hosszúkásnak tűnik tőle a gép. Pedig egyébként nem egy nagy dög. Tehát abszolút nem. Én nem tudom, hogy ezen hogy fért el. Nagyon jó kis motor. Abszolút kis városi, ilyen ingázós motor. Tehát azt a 20-30 kilométert úgy tökéletesen el vagy rajta, amit így munkában menet mondjuk kint az agglomerációból így meg befelé. A másik lehetőség annak, aki mondjuk tényleg városi motorozna, de nem akar robogózni, ő szeretné élvezni azt, hogy váltogat, stb. Na annak abszolút egy jó választás lehet. Tényleg elférsz vele sorok között, tudsz vele normálisan közlekedni, van sebessége neki, megvan a motorélményed rajta. A harmadik lehetőség a tanulómotor. Gyerekek, tanulásra ez tökéletesen jó.
nagyon jól lehet dönteni, tehát a döntést is megtanulhatja vele a kezdő. Látni is egyébként a gumiján, hogy ezt aztán tényleg döntögették ezzel, tehát a majrécsik az így szépen kopik ahogy kell. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, nyomjál lájkot, oszd meg másokkal is, hogy láthassák, hogy milyen szuper motorokat tesztelünk. Olvasd a motosunday.hu-t, és természetesen a motosunday-es srácokat mindenképpen kövessed. Orvér Récsik. Legyetek jók, lesz még valami vagy sem. Sziasztok!